Majd nem megyek el meg. Ó, már nem is látom. Na, nézd, csak a kukucskálóba. Nem látom a modellt. Kukucskálóba. Azt akkor sem. Most már látom megint, jó. Csak rossz, olyan a háttér, tudod? Igen. Majd jövök szembe neked, és akkor közelebb. Nagyon rossz a háttér. Persze, világos a háttér. Már tudom követni. Az előbb elvesztettem, azért is nem vállaltam már szabadon repülő versenybíráskodást, mert nagy felelősséggel, és nem látok rendesen, akkor viszont azt nem tehetem meg, hogy kamuzok. Az ajtó felé ott jó, balra ott van egy jó háttér, bár az se jó, a teljesen sötét, ahogy látom. Leszállok, és azt csináld meg, jó? Jó. Leszállok.